Sziasztok! Lássuk már, milyen üzenetet, milyen tanácsot kapunk. Lássuk a lapokat. Ő az első, a második és a harmadik. Ez a remete, a kelyhek lovagja és a végítélet. Elképzelhető, hogy egy ideje már eléggé magunkba fordultunk, eléggé besokaltunk a világ összes szörnyűségével szemben, és azt gondoltuk, hogy elég, nem akarunk ezzel foglalkozni, nem, és minden nem. És a mai üzenet szerint jöhet egy olyan esemény az életünkbe, vagy valaki, aki bekopogtat a szívünk kapuján, és megkérdezi, hogy szabad-e bejönni. Azért annyira nem akar bejönni, tehát igazából ő csak bekopogtat. Nem az, aki itt akar lehorgonyozni, nem az, akire hosszú távon akarunk, vagy fogunk, vagy tudunk majd számítani. De minden esetre ezt a bezárt kaput, ezt a magunkba zárkózást ő képes megváltoztatni, képes kinyitni bennünket. És ami ezután elindul, na hát arra aztán végképp nem leszünk felkészülve, hogyha tényleg kimerjük nyitni ezt a kaput. Mert lehet, hogy ez a lovag ez nem fog nekünk hosszú távon itt maradni. Lehet, hogy ez csak így udvarolni fog, vagy egy kicsit mórikálni magát, hogy úgy mondjam. De ez pont elég ahhoz, hogy ami elég volt az egész világból hozzáállásunkat, gyökeresen megváltoztassa, és innentől kezdve merjünk a szívünkre hallgatni, merjünk élni a lehetőségekkel, és észrevegyük a lehetőségeket, mert sok esetben, amikor így elég a világból, és hagyjatok békén állapotban vagyunk, akkor észre sem vesszük, hogy milyen lehetőségek jönnek, akkor csak magunkba fordulva vagyunk. Jó, lássuk, hogy milyen külön információ, milyen plusz információ érkezik még. Nézzük először a remetét. A remetéhez, hoppá, fordítva volt a paklin, úgyhogy megfordítom. Remetéhez kijött a gyűrű és a korbács, a kelyhek lovagjához, a kutya és a felhő, és a végítélethez a csillagok és a gyermek. No, hát nagyon passzolnak ezek, amik kiegészítő információ volt ahhoz, amit eddig elmondtam. Mert a gyűrű alapvetően egy elköteleződést, egy hosszú távú dolgot jelent, a korbács viszont a fájdalmat. Tehát nagyon passzol ehhez az, hogy ugye a remetével bevonulunk a saját kis belső világunkba, és hagyjon mindenki magunkat bent szenvedni. És így a gyűrű és a korbács azt mondja, hogy ezt azért már jó ideje csináljuk, tehát, hogy hagyjatok minket szenvedni. De a korbács azt is jelenti, hogy ideje lenne ezt a régóta fennálló állapotunkat félretenni, és valami szebb dolog felé nyitni. És ugye mondtam azt, hogy érkezhet egy olyan esemény, vagy valaki, aki bekopogtat ezen a falon, bekopogtat a szívünk kapuján, az érzéseinket rejtő szobába, akár az ablakon keresztül benézhet, bekopogtat,
És azt is ugye mondtam, hogy ne higgyük azt, hogy ő itt marad, és ugyanezt jelenti például a hűség, tehát a kutya és a felhő lapja, hogy a hűséggel itt valami problémák vannak, és egyelőre ne számítsunk arra, hogy ebből egy kitartó, hosszú távú dolog következik, de a felhőlapjának van a másik oldala, ami a jövőre mutat. Az azt jelenti, hogy egy idő után ki fog tisztulni a kép. És ugyanezt mutatják a csillagok és a gyermek is, hogy bár várnunk kell arra, hogy megváltozzanak a dolgaink, de mind a felhő kitisztult, naposabb fele, mind a csillagok, mind a gyermek azt mutatja, hogy egy nagyon lassú folyamatot indíthatunk el ezzel, ha megpróbálunk másik szemszögből ránézni az életünkre, megpróbáljuk ma, illetve amikor hallod ezt a tanácsot ennek az időnek a környékén, időszakban, észrevesszük azokat az érzelmi megközelítéseket, amelyek bennünket érnek, és képesek vagyunk félretenni azt a sok fájdalmat, azt a sok elég volt már az egész világból érzést, és újra merünk gyermeki, tiszta szeretettel a környezetünk, a világ felé fordulni, akkor gyakorlatilag ezek a lapok azt garantálják, hogy lehet, hogy egy hosszú és lassú út lesz, de elérkezünk oda, ami gyökeres változást idéz elő bennünk, a környezetünkben, az életünkben, és az angyal az engem arra emlékeztet, hogy sose adjuk fel a reményünket, sose adjuk fel a hitünket, sose merüljünk olyan mélyen a fájdalomba, hogy nem akarjuk észrevenni a szeretetet. Mert mindig van egy Vöröskereszt, mindig van egy segítség, ami segít bennünket túllépni a nehézségeken, ha engedjük. Erről még az is jön nekem most, hogy gyakran hallom azt, hogy de hát én változok. Én már egy csomó mindent változtam, és én, aki mondjuk kívülről látom az embert, én meg pont azt látom, hogy nem. És magammal is megtapasztaltam. Tehát őszintén, mikor belenézek a saját belső világomba, akkor nagyon gyakran altatom magamat ezzel a dumával, hogy én már változtam, hova változzak még. És rá kell jönnöm, hogy dehogy változtam, csak úgy csinálok. Pont mint ez a kályhák lovagja, hogy megmutatja az érzéseket, és akkor azt hiszem, hogy hú, ez micsoda változás, de valójában ő csak megmutatta. De a változást nem vittem végig. Ő nem maradt itt végleg, továbbállt. Ugyanígy történik nagyon sokszor velünk, hogy kinyitjuk a kaput az érzéseknek, a tiszta, jóindulatú közeledésnek, és utána észre se vesszük, de úgy vissza is zárjuk. És nem engedjük, hogy ez hosszú távon is érvényesüljön. És most azt kérik tőlünk a lapok, a tanács, az üzenet, hogy legyünk kitartóbbak. Tartsuk nyitva tovább ezt az érzelmünk kapuját, a szívünk kapuját, tartsuk egy kicsit tovább nyitva, tartsuk még, higgyük el, hogy a csillagos ég után jön a felkelő nap. Csak bár most a legrövidebb éjszakák vannak, mégis elég hosszú a sötétség órái, amíg elérkezik a fény és a világosság,
lehet, hogy pont erre vonatkozik, hogy most azért lehet, hogy kevesebbet kell várnunk, mint mondjuk néhány hónappal ezelőtt, de most próbáljuk meg kitartani a szép, tiszta érzéseinket, ha felfedezzük, hogy mi az, ami megmozgatja a szívünket. Mára ezek az üzenetek, ezek a gondolatok érkeztek számomra. Köszönöm, hogy itt voltál, meghallgattad, köszönöm, ha lájkolsz és feliratkozol, és köszönöm, ha megírod, hogy benned milyen gondolatokat indítottál, vagy elindította egyáltalán ez az üzenet valamit. Az sem baj, ha nem ma, hanem később írod meg. Köszönöm szépen, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!